Ez megmaradt. Így. Nem mi a fasz? Kupló munkaengednek még plusz van? Hát felső munkaenged, ahogy van. Hát nem voltad bele valamint. De volt. Nem. De. Hát anélkül nem megy. Nem volt, hát hol lett volna? Hogy ne lett volna, Zsolti? A mai videó a Color Flotta támogatásával készült. Hát hogy nem? Mindegyikben van. Igen. Na csak csapok, meg ilyenek, azt jön le. One eternity later. Még bele. Az komoly, egy lukót ott, azt sikerült. Nekem? Neked? Nekem. Ott van egy luk. Ezen. Azt pont kidobtam rajta a savart. Meg. Kap egy új szint. És mehet a papír. A szint. Mert ezt most még csak alapozónak tekinti Zsolti. Bázisnak. Én kiraktam a cuccaimat, már elősz. Jó van. Szerintem. Majd összevegoldott te. Legyen az én bajom. Hát, hogy a izének lámpa visszajelzőnek az a panaszból meg ilyesmi, hova megy az. És ez most már mehet följebb. Mert már nincs hozzá rögzítve. Így. Hát de följebb van. Hát följebb. Na. Azt kell majd levizelnünk. Rögzítenünk. Szedjük ki a köteget. Leragasztjuk a izét, csöveket. Mi? Csövek? Ja. A csövet végül szépen ne érjön semmi. Átdörzsöljük. Hát tetőről, ne beszélj többet számba. Lépésszállal. Nem dörzsölök. Simatani szoktam, de dörzsölni nem. Jaj. Szegény minden.
Innen belülről így belengítsen. Itt. Na itt kezdtem el. Még ezzel így lejönne. Csak egy vezetékes lesz. Ezt melegíteni végig, de ezzel lejön. Előkészülünk a festésre, takarítás, kiszolgatás, és ragasztva, mert a festésre.